Sziasztok, Kambe sportolók, én Ibro vagyok, és ez itt az Értékvadász 5. része. A mai napra a VB-selejtezőkön belül az angol-magyar mérkőzést választottam. Ismételten megnéztem a várható gólszámokat, és összességében az angolok 2,4 gólt szereznek mérkőzésenként, míg a mi válogatottunk 1,2 gól arányjal talál be a hálóba találkozónként. Ezt ha megnézzük, akkor átlagban egy 3,6-es gólarány kapunk erre a mérkőzésre. Ez azt jelenti, hogy nagyjából 3-4 gól várható. Ugye az előző találkozó az 4-0 lett az angolok javára, de hogyha őszintén megnézzük, akkor a két albán bukóval igazából az esélyünk a VB kijutásra elég csekély maradt. Így várhatóan, véleményem szerint talán a válogatottunk kicsit jobban kinyílik, és így több lehetőség nyílik arra, hogy ne csak védekezzenek, hanem esetlegesen gólt is szerezzenek. E tekintetben én egy 2-1-es vagy egy 3-1-es angol győzelmet várok a mai mérkőzéstől, de hogy ebből kiszűrjük a legnagyobb tutit, azt javaslom, hogy a mai napra a 2,5 gól feletti opciót tegyétek meg, ugyanis ebben látom a legnagyobb értéket. Azonban kíváncsiak a te véleményedre, ide a komment szekcióba írd meg, hogy te mit vársz a mai angol-magyar mérkőzéstől. Az esti mérkőzéshez jó szurkolást kívánok, ha velem tartotok, akkor úgy szint sok sikert kívánok, a szokásos pedig tudjátok, nyerjünk sokat!